És Hello mindenki, Bálint vagyok, és itt van velem. Gergő, sziasztok, igen, hello. Ö, Új YouTube csatornát szeretnénk kezdeni. Lesznek gameplay videók. Nálam biztos, hogy lesz Dead Island, Left 4 Dead, GTA San Andreas, Counter-Strike, rászorulóknak, Angry Birds, Rászorulunk! rászorulóknak, és Minecraft az a legbiztosabb, hogy lesz, azzal fogunk szerintem indítani, nem biztos, Call of Duty is lesz, Battlefield. Mindegy, ezek és is egyébként lesznek. aki ilyen hülye gyerek és gyengébb Itt van elmélyű, minden. aznak lesz Warzi. Ja, meg nem. Azt akartam mondani, hogy annak, hogy az írjon ránk nyugodtan. Facebook, Ez Skype de és Facebook, Skype és Gmail, és Gmail mindig. a ismertetőben láttok minden elérhetést, és iratkozzatok fel, mert iratkozzanak fel? Azért, mert még kezdők vagyunk egy kicsit, és minél több feliratkozó lesz, annál több videó lesz. Igen, és nem fogjátok megbánni, mert Zsédavtól tanultam. Na, Csak sziasztok! fogsz. Csak fogsz. Na, Na, hello. hello mindenki!